Sziasztok, én Feri Gamer vagyok, most már bemutatom nektek, legalábbis hát most a Minecraft skin berakását. Na, hát kezdjünk is neki. Feljöztök a Google, bementek a Google-ba, és beírjátok Mester MC. Mester MC, bocs. Minecraft skin. Így. És itt van Minecraft Skindex. Majd a leírásban adok egy linket. És itt kiválasztátok a saját skineteket, amelyik nektek tetszik. Na már csak ennyi skin van. Várj. Ja, itt több ilyen van. Ilyen is lehet, ilyen akármi. Na, például tegyük fel katona. Rámentek, és bejön ez. És akkor rámentek, hogy download computer, le is tölti nektek. Megjelentés mappában. Kihúzzátok az asztalra a skineteket. Na, így, hogyha eddig megvan, megfogjátok. Ezt így most már be lehet zárni, és feljöztök a mestermc.hu-ra. Erre is fogok linket adni. Hát, itt van, ez bányászközpont. És itt van belépés. A saját karakteretekkel beléptek. Kukazacsi 2014, ugye az én nevem, szóval most már nem árulom el. Bejelentkezek, itt leokézzátok, hogyha kijön. Mi van? Kukazacsi 2014. Hát de nekem nem kell. Barom. Bányaközpont belépés. Kukazacsi 2014. Bejelentkezés. Igen. Na, azért. Itt van, hogy kellékek. Ráment. Na, és itt nekem ez egy kicsit hibás, nektek nem lesz, mert most lassul egy kicsit a netem. Itt van a skin, kinézetek, rámentek. Anyátok. Megint mi van ebben a retkesnek, te? Komolyan. Skin. És itt van saját skin feltöltés, fájl kiválasztása, asztal, ahova kihúztuk a skint, megnyitás, skin feltöltése, sikeresen feltöltötted a saját skined, és akkor most meg is mutatom, hogy benne van a saját. Ugye meg is mutatom, hogy benne van a Minecraftba, ha meg tudom, mert teljesen új ez a videóprogramom, és nem tudom, hogy most ki fog crashelni, vagy nem. Amúgy én Minecraftot nekem atomerős gépen van, legalábbis hát nem mondhatom atomerős gépnek, mert ha lenne egy 4 gigás videókártyám, fullos gépem lenne, Minecraftot is videózás közben lagmentesen viszi, remélem. Kukazacsi 2014.
bejelentkezés. Oké. Megint. Zacsi 2014. Bejelentkezés. Oké. Köszönöm Istenek. Ezt kinyitom. Tagjátékos mód. Nem szeretek egy játékosba menni. 20. Itt a. Én most a haverommal, Robival a kreatív eventre mentünk a világbajnokság 2014-re. 2 kedvenc foszilistánkat kell megépíteni. Fuck, miért laggos? Fuck, jó, nem. Kicsit laggos, de nagyon az oldal. Na jó, vissza a játék. Kapcsolat bontása. Több játékos, majd másikra is már mentem. Hadihajau. Itt csak a telkemre elkezdtem rakosgatni blokkokat, mint láthatjátok. Na, lássuk a skint. Amint láthatjátok, be is raktuk a skint. Na hát ez a videó ennyi is lenne, hogyha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel. Remélem sok megtekintem lesz, remélem segítettem is valamivel, hát sziasztok!